Réges-régen, egy messzi-messzi galaxisban, ahol az emberek éppen csak elkezdték felfedezni a világegyetem titkait, egy furcsa jelenség történt. A kisfiúk és nagyfiúk egyáltalán nem tudták, hogyan kell a WC-be pisilni. Mindegyikük olyan volt, mint a viharosztagosok, akik sosem találnak el semmit. A galaxisban élő emberek hosszú évezredek óta tökéletesítették a technológiát és a tudományt, de valahogy ez a mindennapi tevékenység kihagyott belőlük. Senki sem értette, hogy miért, de a kisfiúk és nagyfiúk mindig mellé pisiltek, függetlenül attól, hogy milyen messze álltak a céltól. Az emberek kezdték elveszteni a reményt, hogy valaha megtanulják ezt az egyszerű, de fontos dolgot. Azonban egy bátor Jedi érkezett a galaxisba, aki úgy hívták, Obi-Wan Pishisaki. Ő volt az egyetlen, aki képes volt megtanítani a kisfiúknak és nagyfiúknak, hogyan kell helyesen pisilni a WC-be. Obi-Wan Pishisaki bölcsessége és tapasztalatai mindenkit lenyűgöztek. Először is megmutatta nekik, hogy hogyan kell helyesen állni a WC előtt, majd hogyan kell lehajtani a nadrágot, és végül hogyan kell célba venni a célt. A kisfiúk és nagyfiúk elbűvölve figyelték, ahogy a Jedi mestere megmutatta nekik a helyes technikát. Obi-Wan Pishisaki türelmesen és odaadóan tanította meg a fiúknak a pisilés művészetét. Minden egyes nap gyakoroltak, és ahogy teltek az idők, a fiúk egyre ügyesebbek lettek. Végül eljött az a pillanat, amikor mindenki sikeresen célba tudott pisilni a WC-be. A galaxisban hatalmas ünneplés tört ki. Az emberek hálásak voltak Obi-Wan Pishisakinak, amiért megtanította a fiúkat a WC használatára. A kisfiúk és nagyfiúk boldogan pisilték el a WC-t, és soha többé nem kellett aggódniuk, hogy mellé pisilnek. Obi-Wan Pishisaki bölcsessége és türelme mindig emlékezetes maradt a galaxisban. Az emberek örökké hálásak voltak neki, amiért megtanította őket egy olyan egyszerű, de fontos dologra, mint a pisilés. És így, a galaxisban mindenki boldogan élte tovább az életét, tudva, hogy mindig lesz valaki, aki segít nekik, ha elakadnak egy-egy hétköznapi feladattal.